Székesfehérvár közgyűlése 2024. szeptember 20-án pénteken 8 órától közmeghallgatást és közgyűlést tart. A közmeghallgatás témája tájékoztató Székesfehérvár megyei jogú város önkormányzata pénzügyi és gazdasági helyzetéről. Az ülés helyszíne a Városháza díszterme. A közmeghallgatáson bárki részt vehet. Öreghegyen vette kezdetét az őszi időszak szűrő programjainak sora. Az eseménynek az Öreghegyi Közösségi Ház adott otthont, ahová főleg azokat várták, akiknek hétköznap nem áll módjukban szűrővizsgálatokon részt venni. Az Öreghegyi Egészségnapon minden évben több mint 100-an vesznek részt, és kapnak képet szervezetük állapotával kapcsolatban. A vizsgálatok között volt kardiológiai, bőrgyógyászati és légzésfunkciós vizsgálat, bokakarindex és csontsűrűségmérés, testanalízis, mentálhigiéné és tanácsadás, vércukor és vérnyomásmérés is. Átfogó képet kaphatnak szervezetükkel kapcsolatban azok, akik ellátogatnak egy egészségnapra. Előfordult már olyan, hogy sürgősségűre küldtünk be valakit, tehát a kardiológiai vizsgálatot követően. Előfordult olyan nem egyszer, hogy házi orvosnál utána háziorvos küldte tovább, tehát mi háziorvoshoz tudunk elsősorban irányítani. Háziorvos küldte tovább, és kiderült, hogy csontritkulása van valakinek, cukor problémái vannak. Tehát azért az egy elég jól meghatározható leletet kapnak, egy elég jól behatárolható értékkel, amivel mondhatjuk azt, hogy nincsen semmi probléma, egy év múlva vagy két év múlva találkozunk egy ugyanilyen szűrővizsgálaton, de nagyon sokaknak kell elmondanunk azt, hogy a házi orvoshoz tessék elmenni, tessék vele megkonzultálni. Idén is megtartották a szenior orvos találkozót, melynek ezúttal az MCC adott otthont. A szenior orvosokat Székesfehérvár alpolgármestere köszöntötte, majd átadták a Szent Márton érmeket az idei díjazottaknak. A kötetlen hangulatú találkozón a Stringers vonós négyes adott koncertet, majd a nosztalgia baráti beszélgetések kapták a főszerepet. Azokat az embereket is meghívjuk, akik valamikor itt dolgoztak, de közben máshova mentek, és akkor ezek 10-20-30 éve nem találkoztak azokkal, akikkel most itt találkoznak, és páratlan találkozások fordultak elő. Egység és békesség Jézusban címmel tartja 27. országos konferenciáját Székesfehérváron a KOMT, azaz a Keresztény Orvosok Magyarországi Társasága. Az orvosokat, más egészségügyi dolgozókat és egészségügyi tanulmányokat folytatókat összefogó szervezet háromnapos programjára hazánkból és a határon túlról is érkeztek résztvevők. A szakmai rendezvényt pénteken délután a Szent István Hitoktatási és Művelődési Házban nyitották meg. Lényeges téma az is, hogy milyen az orvosok és az egészségügyi szakdolgozók közötti viszony, és ezt két irányból is meg fogjuk közelíteni. Egyrészt a Betesda Kórház orvosigazgatója az orvosok oldaláról, és Nyakas Eszter pedig, aki az itteni Szent György Kórháznak az ápolási igazgatója, az ápolók oldaláról. Tehát ez nagyon érdeklődéssel várom, hogy hogyan fogják ők ezt elmondani, hogy hogyan tudjunk együtt dolgozni. A Szent István Király Múzeum országzászlótéri épületében nyílt meg pénteken a Fehérvár Szalon 2024 képző ipar és fotóművészeti kiállítás. Az eseményen három alkotó pályamunkáit díjazta a zsűri. A Fehérvár Szalon kiállítás sorozatot több évtizede indította el Székesfehérvár önkormányzata. A hosszú múltú hagyomány célja, hogy két évente áttekintést adjon a város képző ipar és fotóművészetéről, az alkotók munkásságáról, gondolatairól. Idén 42 művész pályázott 63 alkotással, melyek közül 39-et mutatnak be a kiállításon a zsűri döntése nyomán. Én úgy gondolom, hogy ez egy nagyon erős mezőny volt idén. Ha jól emlékszem, 63 mű érkezett, ennek nagy része kiállításra is kerül. Nyilván a szakmai zsűri dönti el, hogy mi kerülnek kiállításra, illetve ezek közül ugye hármat díjaznak is. Szeptember 13-a a Csónakházak nyílt napját jelentette országszerte. Az érdeklődők a Magyar Kajakkenu Szövetség által szervezett eseményen többek közt ellátogathattak Sukoróra, a Kovács Katalin Nemzeti Kajakkenu Akadémiára is, ahol a gyerekek és szüleik játékos feladatokon keresztül ismerkedhettek meg a kajakozás, a kenuzás és a vízitelepek varázslatos világával. Nagyon kedvesek az edzőink, minden kérdésre válaszoltak, a kérdésükre válaszoltak a szülőknek. Én szerintem az elsők, azok a szülők és gyermekek, akik először vannak itt, azok látták, hogy egy jó helyre, jó közösségbe érkeznek a gyerekek, ha hozzánk fognak járni kajakozni, kenúzni vagy éppen szapozni.
Rengeteg gyerek van, rohangálnak, jól érzik magukat, csillog a szemük. Szerintem mondhatom azt, hogy jól sikerült a mai délutánunk.